nagyon kevés pont választja el őket, hogy dobogósok lehessenek. A srácok rögtön észlelték, hogy van egy kis probléma a turbónyomással. A motorblokkunk a lóerőkészeken 17 helyen repett el. Mikor itt letettük, tökölön jött egy hiba. Mert néha tényleg elgyengül az ember és feladná. A lóerők éjszakája volt, azóta azért eltelt nagyjából 2 hónap. Ez egy nagyon gyors pálya volt, és nagyon reméltem, hogy a mostani pálya is egy hasonló lesz. A lóerők éjszakája után mi egy motorgenerállal kezdtünk, amit megbontás után szembesültünk azzal, hogy az előző motorblokkunk a lóerők éjszakáján 17 helyen repett el. Ezért egy új motort kellett megépítenünk erre a versenyre, hogy be tudjuk fejezni a szezon. Én a lóerők éjszakáján éreztem, hogy gyengébb az autó, mint kéne. Akkor utána el tudtunk menni a Hub Dyno Budapesthez egy programozásra, és ott a srácok rögtön észlelték, hogy van egy kis probléma a turbónyomással. Sikerült megcsinálni, utána eljöttünk tesztelni az autót, tökéletesen működött, aztán most valamiért megint elkezdte ugyanezt a problémát produkálni, de már nem tudtunk vele foglalkozni a kevés edzésidő miatt, és megyünk úgy, ahogy tudunk. Beszéljünk egy kicsit a végső összecsapás pályájának a nyomvonaláról. Ez a nyomvonal speciál sem nekem, sem az autónak nem fekszik. Az első 2 verseny igazából tök ideális volt, jó nagy falakkal. Ez egy kicsit más jellegű, kevés fal van, és nagyon meg van törve a pályának úgymond a ritmusa. Az első felével még nem is lenne probléma, viszont a közepén van egy visszafordító, és ez a visszafordító fékezési zónában van, tehát lassú az autó, és egyfolytában megakadt a kormányom az edzésem. Ez elég nagy problémát okozott. Az én nézőpontom szerint ez egy könnyű pálya most. Bár én jobban szerettem az ilyen nagyobb, tempósabb pályákat, ez inkább lassabb, technikásabb, de elboldogulunk vele. A pálya nyomvonala az nekem amúgy tetszik, de mivel az autóval folyamatosan küzdök, mind az áttételével így, hogy gyengébb, mint szokott, mind magával a teljesítményével. Így azért inkább örülök, hogy túléljük ezt az egészet, aztán reméljük, hogy a lehető legtovább eljutunk. Izgalmas ez a bajnokság szempontjából a fiúknak, mivel majdnem az 5. helyig nagyon kevés pont választja el őket, hogy dobogósok lehessenek. Oszi, Bence, Magyar Tomi, Bimbó Józsi, és ők most egymás között fognak a mai nap versenyezni, ezáltal izgalmas, és mindenkinek szurkol, szóval ez még nehezebb itt csapaton belül, hogy bárki nyer, örülni fogunk neki. Tegnap 1 kört tudtam menni, utána 2 éles kvalit, így most a 7. helyre sikerült bekvalifikálnom magam. 4. helyre sikerült kvalifikálnunk magunkat, ami azt jelentette, hogy csapattársammal, Bolcsik Oszival fogunk összekerülni, ami abban is nagyon fontos, hogy mind a ketten nagyon jó helyezést értünk el eddig az évben, és szeretnénk a évvégi bajnokságban a legjobb helyen végezni. Nagyon fontos nekünk ez az esemény, mivel vezetem a bajnokságot, 44 ponttal vezetem a második helyezett előtt. Hát emiatt nagyon-nagyon nyomás rajtam, ez látszódott is a kvalifikáción, sajnos nem a legjobban sikerült, de még hátra van a verseny, úgyhogy megyünk előre. Próbáltunk a legjobban felkészülni erre a versenyre, és próbáljuk a legjobbat kihozni magunkból. Küzdünk ezerrel, reméljük, hogy egy dobogót sikerül megcsípnünk.